Én most Gyuri vagyok? Meséltek minket el. Gyerekek, sorokokon, figyeljetek! Ezt az új edzőistenről most állítottam össze. Ez egyik nagyon híres, korai barátomtól vettem át. Nagyon fontos és nagyon speciális gyakorlatok vannak benne. Úgyhogy kérlek titeket, hogy a legnagyobb odaadással csináljátok. Mert el kell döntenetek. És ez nagyon fontos. Hogy vívók akartok lenni, vagy nem. És ez a gyakorlat fordított szlovák. Ez hogy is van? Nem, valami ilyesmi. Nem, fordulj meg. Inkább a gondol következik. Jól van, elég lesz, gyerünk, álljatok fel. Gyerünk már! A következő gyakorlat egy új zélandi gyakorlattól van. Ez is egy nagyon speciális gyakorlat. Ennek a neve törökülésben történő kisújhajtítás. Gyerünk, erősebben. Lássam az ifjúságot. Gyerünk, nem érzem. Jól van, elég lesz. Hát, majd Miskolcon megnézzük. Gyerünk, jól van. Álljatok. Az utolsó gyakorlat. Ott egy atlanti főúton során az egyik sellő barátomtól. Ez pedig a fordított hastrés.
Tiszteltem kis asszony. Nem is várom. Jól utaztak? Nem volt Olyan semmi? bocsék volt ez, nagyon a navigáció. Szinte lerobbantunk. Nem, volt nem. valami. Hosszú volt az út? Nagyon De sem. tá is olyan ocsmány. Igen, nagyon csúnya. Rettenetesen. De már arra belegondolok, hogy még szépek a hegyek. Igen, szerintem is gyönyörű. De fú, de talán ocsmány. Szerintem is, igen jó ízlése van a titkár asszonynak. Kéne még egy kis pálna. Jaj, Kéne. ne is fáradjanak, rögtön. De mozogjon már, nem lesz támogatás. Így kényelmesen. Felemelő érzés. Kényelmesen, az önök kényelme a legfontosabb. Ez túl puha. Jaj, abszolút. Elvesztük, és most így? Vagy nem. Jaj. Sajnálom, hogy ilyen körülmények között kell fogadnom őket. Sajnálhatja így. Borzalmas. De hát ezért vannak önök itt. Jaj. Kérem, adjanak még egy esélyt, könyörgöm. Jó van, szórakoztassam. Nem szomjaztak meg a Hát hosszú... most még majd egy kávé jó esni. Jaj, számítottunk az önök De meg látogatására. volt erőre beszélve. De közben elfelejtettük, és utána így hirtelen számítottunk. És hát elkészítettem a híres neves kávémat családról. Igen, nagyon titkos. Családon belül maradt évezredek óta, nemzedékről nemzedékre szállt. Ezt különösen odaadással készítettem önöknek, beraktam az egész szeretetemet és a vívás iránti így csodálatos. Igen. És szeretném, hogyha megkóstolnák a híres neves csíkos kávémat. Csíkos. Mi az a csíkos? Pöttyös kellett volna. Sajnálom. Ezt már sajnálom. Jaj, igazán. Ezért hoztunk. Nem, ez csak egy félreértés volt. Jóvá tehet. Semmi gond. Nagyon jó. Én hobbi szinten viccíró vagyok. Igen, úgy van, és közben meg zsonglőr is. Egy cirkuszban 20 éven keresztül szolgáltam, csak akkor még vak voltam. És szeretném, hogyha türelmel meghallgatnák ezt a viccet. Legyen gyors. Legyen gyors. De pörögjen a lapja is. Hűha. Jó, rendben. A vicc lényeg, hogy egy újságíró bemegy egy óvodába, és a gyerekeknek a jelükről kérdez. Az első gyerektől megkérdezi, hogy miért levél a jele. Ott menni fog. Még akkor ment. Gyerünk már meg! Jó van, nyugalom, és amikor anyukám, azt mondja a gyerek, hogy amikor anyukám terhes volt velem, akkor nem megy ez. Egy levél ráesett a hassára, és emiatt. Hát szólni ha kell. Emiatt a levél a jelen. Utána az újságíró... De nem, hogy. Jaj. Jó lesz, tessék elhinni. Hát akkor pörögjünk. Jó. Ez a támok, ez nem bár. Ja Istenem, Jézusom, ez így a klubban. Akkor megy a másik gyerekhez, és akkor neki kérdezi tőle, hogy miért rózsa a jele. Mert anyukám hasára rászállt egy rózsaszírom, és ezért lettem rózsa jelű. Jaj. És aztán... Kicsit pörgessen, nem érünk. Nyugalom, jó lesz. Itt óraidők van, nem? Fizettük az úti költséget, majd ebédet is kap. És remélem nem lesz olyan bocsék, mint a kávé. Rendes fáj. nyugalom, jó lesz, nem így csináltam. És megy a értelmi folyatékos gyerekhez, kérdezi, hogy neked miért zongora jelen. Zongora!
Zárok. Szerintem is. Igen. És az a tehetséges fiatalember. Jó, mi a neved? Hogy kéne támogatni, és mi a neved? Nem tudom. Dóra, felesz fel. Na, miért mennénk most a helyébe? Gyuri! Igen! Jól megszívtam! Nem lesz semmi baj. Legalább téged mentsünk meg a klubba. Jönnek majd az orvosok. Sietnek. Na menj! Elfelejtettük ma megint. Visszament a gerinc. Az úgy történt, hogy... Hát igen, no! Ja.